Innen kezdődne a bánya. Ott a fákig, végig, az erdőn túl. Hát ez elég régen kezdődött, már majdnem 5 évvel ezelőtt, 2020-ban egy falugyűlést hívtak össze azzal, hogy át fognak minősíteni egy területet, és akkor derült ki, hogy egy bányát szeretnének nyitni a falu mellett. És amikor ez kiderült, akkor több itt lakó összefogott, aláírást gyűjtöttek, hogy ne valósulhasson meg ez a bánya, mert ilyenkor lehetőség van arra, hogy a lakosok saját véleményt nyújtsanak be, és ezt megfellebbezhetik. Igen, volt, és a mai napig azt mondják, hogy kell a bánya. Tehát van olyan része a falunak, 1-2 ember. Tehát ugye a népszavazáson is kiderült az, hogy körülbelül 90 fő, aki támogatta a bányát a 600 valamennyivel szembe. Volt-e olyan pillanat, amikor úgy érezted, hogy feladod, hogy nem fog sikerülni? Nem volt. Hát ez egy ilyen kihívás, hogy az ember megcsinálja, amit elvállalt. És hittünk benne, hogy ezt végig lehet csinálni. Meg az, ami még ugye fontos, hogy annyira tudtuk, hogy igazunk van. Én 35 éve itt lakom. Ide jöttem férjhez annak idején. Hát az a terület ottól most kicsit úgy szárazabb az a rész. Hogyha megnézitek, akkor a villanyoszloptól egész az erdőkig, és még az erdők után, az egy akácos erdő. És itt van egy fasor, egy út, és még ott, most innen pont nem látszik a diófától, de ott van az öböl része. Tehát az a nagy terület, a 122 hektár, és azt bányázták volna meg. Ugye a templomdom az pont azért is érzékeny része ennek a területnek, mert amikor itt a öblöt kiásták, ez az egész megsüllyedt, mivel ugye a Dunának ilyen hordalék teraszai vannak, mert ott a fák mögött megy a Duna, és ezek ugye hordalék teraszra épül fel ez az egész, és amikor ott megbontották, megrepett a templom. Ez 1686-ban épült, úgyhogy. And this is not just wood crack, but it cracked when they were mining the bay. Ez az egészen nagy bányatörlet. Állítólag ott vitték, ott van egy földút, ott vitték volna ki az autókkal a Sódernek az 1/5-ét, és akkor 2 felé volt tervezve, hogy mennek, Esztergom és Visegrád felé. Húsgyertyákkal, mert ugye másképp nem tudtuk, mert ugye azon gondolkoztunk, hogy hogyan láttassuk az emberek, hogy ez mekkora, mert az, hogy 122 hektár, az ugye senki nem tudja betenni azt, hogy egy ekkora terület az mekkora, és akkor meghirdettünk egy ilyen füstgyertyás demonstrációt, és akkor füstgyertyákkal körbáltuk, és csináltak róla egy ilyen. Pilis van szerencséje is, meg szerencsétlenség, és hogy a falu az 3 kilométerre van a Dunától, ugye szerencséje, hogy az árvizek azért nem érnek oda fel, viszont nagyon szeretnek lejönni az emberek a Duna mellé, és nyaranta le is jönnek. Akik inkább ragaszkodnak ehhez a környezethez, az érintetlenséghez, akik beköltöztek, mert ők nem véletlenül hagyják ott a városokat, akár Budapestet, vagy más területről. Ugye én is Dorogról költöztem ide. Mellette viszont folytatjuk az érdekvédelmet is, mert pont a Pilis közepén Csobánkán is szeretnének egy dolomitbányát szemétlerakóval, és ott adtunk egy segítséget most a helyieknek, abba léptünk be abba az ügybe, és közben meg egy összefogást építünk itt a Dunakanyar-Pilis területén, mert a bánya kapcsán jöttünk rá, hogy mennyire
nem jó, hogy egyedül vagyunk egy területen, és hogy igenis össze kell fogni, és megvédeni a teljes Dunakanyart, mert soha nem lehet tudni, mit szeretnének behozni a területre. Igazából azért kezdtünk ebbe az egészbe bele, hogy megmutassuk azt, hogy a Sóderbányának is van alternatívája, hogy mennyi kincs van ebbe a faluba. Ez egy magánterület amúgy, és teljesen el volt hanyagolva. Az ásatások után ezt hagyták magára ezt a területet. 55 évvel ezelőtt itt ugye feltárások voltak, a római. Igen, azt szerveztük, hogy csinálunk egy fűszerkertet, azt tavaly évvégén kezdtük el, a hagymás virágokat elültettük, de azok már elnyíltak. Még van, ami virágzik, és meg fűszereket, és azt is elkezdtük most meg ki. De még nem olyan látványos, de jövőre, hogyha beindul, akkor már nagyon szép lesz. Mindennek utána néztünk, mindennek utána olvastunk. Tehát tényleg annyi jogot, hát ugye az ember nem foglalkozik minden nap például a föld alatt, most itt akartam mondani, bocsánat, a felszín alatti vizekkel. És egy csomó kapcsolatot szereztünk, annyi támogatást kaptunk abba, hogy igazunk van, hogy ezt nem is gondoltuk, hogy nem fogjuk tudni végigcsinálni.